Na, hát akkor nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, itt a csapat nevében is. Én Károsztáni Gorog Ágnes vagyok, többnyire én tanítok kémiát majdnem mindenkinek, úgyhogy ez itt az én lakhelyem, meg ők meg itt laknak velem sűrűn, már elég régen. Tehát ő 12-esek, 11-esek, tehát ők már nagyfiúk, ők már többnyire sok éve ide járnak, mert 6 osztályosba kezdtek, úgyhogy már nagyon sok éve ide járnak, és szeretik a kémiát, és fognak nekünk segíteni. Illetve most már én kiszálltam a dologból, csak ők fognak dolgozni, én majd megpróbálom segíteni őket. Először olyan kísérleteket fogunk megmutatni, amelyeknek a végrehajtásához idő kell, tehát a végbemeneteléhez idő kell, tehát ezek lesznek a lassú kísérletek, úgyhogy majd ide kipakolják a dolgokat, elmondják, hogy mit tesznek, és ide kirakják, és majd megfigyeljük egy idő után, majd visszatérünk hozzájuk, hogy mi történik. Fogok néha kérdéseket feltenni, meg ők is fognak kérdéseket feltenni, aki ügyes, az kaphat majd cukrot, majd dobálunk neki, aki jó válaszol a kérdéseket. Ez a szalézisokra nem vonatkozik feltétlenül, de ők is, ha senki nem válaszol, még ők is kaphatnak. Jó? Kémia 5-ös nincs. Na. Tehát akkor kezdenénk először egy olyan kísérlettel, ami egy kicsit félelmetes lesz egy idő után. Ez Eriknek a specialitása. Alföldi professzor úr bemutatja mindjárt a Vihar a Gémcsőben című kísérletet. El fogja mondani, hogy mit csinál. Hozzad Erik a formidat ide. Jó, és akkor... Nem viszem. Jó, gyorsan. Igen, ahogy tanárnő is itt elmondta, ez egy viszonylag agresszívabb reakció lesz. Itt a lényeg az, hogy óvatosan, tehát mint kémiánál ez általánosan elmondható szabály, hogy nagyon óvatosan kell bánni. Itt ebben az üvegben töménykénsav van, ezt elég pontosan kell kimérni, ezért használom a fecskendőt. Ebből 5 ml-re van szükségem. Tényleg kesztyűt is azért húztam, mert ez egy nagyon agresszív maróanyag. Tudják ők, aki tanult már kémiát, tudja jó, hogy a kénsav az veszélyes. Erre a kénsavra, amit itt ebben, tehát ezt a kémcsőt kell majd ide középre is teszem. Tedd el, tudjuk a lentire. Hogy azt az egyet kell majd figyelni, ott fog zajlani a lényeg. Erre a kénsavra tiszta alkoholt fogok rétegezni. Ezek önmagukban hát reagálhatnak már, csak idő kell neki. Mivel nem 100%-os alkoholról van szó, csak 96%-ról, így van benne valamennyi víz. A kénsav vízelvonószer, és elforralja belőle a vizet. Tehát most én itt közel láttam, ahogy beleraktam az alkoholt, láttam, hogy ez buborékozott, és egy kis gőz is fejlődött. Ebbe a keverékbe kálium permanganátot fogok rakni. Ezt régebről ismerhetjük úgy, mint hipermangán, ez fertőtlenítőszerként volt használatos. De ez egy... tehát itt ez oxidázni fog. Én ezt belerakom, akkor ez reagálni fog a kénsavval. Képződik egy nagyon bomlékony oxidálószer, ami oxidálja a fölötte lévő alkoholt. Ez a reakció fény és hang jelenséggel is fog járni, de igényel egy kis félre vesszük, de már elkezdett parkolni, halljátok? Ott már látszik. Látja mindenki? Szívesen mindenki. Tedd, óvatosan húzzad, nem lesz semmi baj. Nem ott, magad felé. Úgy. Jó, közben, amíg Erik ezt elteszi, addig én ebbe a lombikba szódabikarbónára öntöttem ecetet, és a lufit fel fogja valami fújni. Na, az első cukrot megkaphatja az, aki megmondja, hogy mi fújja fel a lufit. Szódabikarbóna és ecet. Mi fejlődik? Milyen gáz fejlődik, ami felfújja a lufit? 8-osok. Széndioxid. Hát senkinek nem tudok adni cukrot. Na, nem baj. Azért megnézzük, itt szépen itt magának felfújódik, hogy mekkorára fújódik ez a lufi a nap végére. A következő kísérletező majd Ádám lesz, aki egy cukorból fog ezüstöt készíteni. Közben lehet szemlélni azt a vihart a kémcsőben. Vizet elkezdik forralni.
látják, hogy hogy csináljuk. Ez az jó. Kétféle anyagra lesz szükségünk. Az egyik az cukros víz, amit glükózoldatnak nevezünk. A másik pedig majd egy reagens lesz, ami ezüstöt és ammónium-hidroxidot fog tartalmazni. Elkészítettük a cukoroldat, kicsit felrállom, ami eloldódik, így pedig megcsináljuk a reagensünket. Ez erős nitrátordat. Igen, Erikébe elment az alkohol. Az volt az? Aha, szuper. Amihez ammónium-hidroxidot fogunk adagolni. Amikor először beleteszem, akkor látszik, hogy ilyen tejszerű csapadék képződik benne. Az ammónium-hidroxidot pedig addig adagoljuk, amíg ez a keverék el nem színtelenedik majd. Még rávontok rá kicsit. Most már teljesen tele van csapadékkal. Teszünk hozzá még egy kicsit. Szerintem töményítettétek az ezüstnitrátot, nem? Igen, igen. Hát azért van ennyi. Hát szépen vagyok. Így csak idő. Már tetején Jó, elkezdett. rázad. De jó lesz. Még egy csepp kell hozzá. Nagyon sok. Látjuk, hogy az oldalt visszaszintelenedett. Most ehhez hozzáadjuk a glükózos vízünket. És ezt beletesszük a forró vízbe, ami vízfürdőnek van. Jó, de arrébb tesszük mindjárt, mert úton van. Ez is szépen lassan itt fog dolgozni. A kanállal arrébb húzik. Nem az. Most sikerült. Bocsánatot kívánok. Szerettem volna, hogy ott maradjon. Semmi baj. Ezt ugyanezt megcsinálod mindjárt hátul, és akkor meg fogjuk mutatni, jó? Azt vedd el. Jó? Semmi baj. Nem megkiborultad? Én voltam, aki kiborította. Jó, nincs benne vegyszer. Hát ebben semmi veszélyes nem volt. Nem, csak cukor. Jó? Ez így. Mehet oda. Semmi van. Jó, következő. Jó, Tomi, te vagy? A következő kísérletünkben bemutatjuk azt, hogy milyen az, amikor a vegyész elkezd gondolkodni, hogy milyen, amikor ő is képes magának virágokat készíteni. Ebbe a főzőpohárba egy kis vízüveget fogok tenni. Most tudja valaki, hogy mi az a vízüveg? Valaki?
Jó, akkor elmondom, tehát a vízüveg a víznél sűrűbb folyadék. Tulajdonképpen most nátriumszilikátot fogok a főzőpohárba önteni. Régebben a vízüveget ragasztásra is használták, és most majd az ozmózis jelenségét fogjuk látni, ami azt jelenti, hogy a különböző áramlási viszonyok mellett a sók hogyan fejti ki hatásukat. Először rézszulfátot helyezek a vízüvegbe, ami majd szépen lassan le fog süllyedni az aljára. A következő kobaltklorid. Illetve helyezünk még egy kis nikkel szulfátot. Ez egy kicsit időigényes reakció, most ezt ide kihelyezem, és majd az előadás végére megláthatják, hogy mi fejti ki a hatását, illetve már itt van egy régebről elkészült virágoskert, majd hasonlót lehet lesz tapasztalni ennél, és ezt is kihelyezem ide mellé. Bocsánat csak. Második kísérletnél majd előre helyezem. Tehát ez tipikusan egy olyan kísérlet, amit otthon bárki elkészíthet. Előzetesen porcukorból, szódabikarbónából, illetve denaturált szeszből ilyen kis fehér golyókat csinál. Majd a kísérlet során, majd a végén nyugodtan meg lehet fogni, ilyen szivacsos anyag keletkezik. Most ki tudja, hogy a szivacs, mitől lesz szivacsos, tehát mi fújja föl? Ugyanaz, mint az előbb. Igen. Gyertyel, amit mondok. Na, valaki nagyon gyorsan cukrot adnak, aki kimerte mondani szépen csendben. Jó. Ehhez a homoknak csak a hőelvonákban van szerepe, illetve denaturált szeszt öntünk rá, aminek csak annyi a jelentősége, hogy minél tovább égjen a kísérlet. Ezen kívül majd egy fura illatot is lehet lesz érezni. Most ki tudja, hogy ha a cukrot elkezdem melegíteni, akkor mi keletkezik? Ha elkezdem melegíteni, ilyen folyamat. Cukor, hogy hívjuk azt másképpen? Sötétben tudjátok. Mondjál? Karamell, így van, vigyél neki cukrot gyorsan. Nagyon ügyes volt. És hogyha még azt is túlsütött, egy kis karamell. Vagy rámutat a kénysavat. Jó, csak gyorsan. És most várunk, hiszen ez is időigényesebb folyamat. Lehet figyelni közben, lassan már a vihar elül a kémcsőbe, lehet figyelni, hogy a virágos kert ki fog-e alakulni, és majd, hogy ez a különös kis fehér pasztilla mit fog csinálni, hogyha hő éri. Jó, következő. Jöhetsz a paradicsomlevettel. Na, én legelőször is egy kis paradicsomleves, színes avokádót. Ma Gábor a színek mestere, ő mindenféle színeket fog. Látja, nem látja, na látja. Színeket fog fogadni. Szóval előre már megcsináltam egyet, hogy lássátok, hogy hogy fog ez kinézni, hogyha egy kicsit több ideig várunk. Ugye gondolom ti is tudjátok, hogy ebben paradicsomlé van. A paradicsomlének a piros színét valaki tudja, hogy melyik molekula okozza? A likopin nevezetű molekula okozza, ez egy kicsit nehezebb kérdés, de nem baj. Ez a likopin nevezetű molekula, ebben van pontosan talán 11 telítetlen kettős kötés, ugye? És az emiatt kialakuló delokalizált elektronrendszer az, ami adja ezt a jellegzetes piros színt. Na most már ebben az üvegben brómos víz van. Ez egy elég veszélyes anyag, amihez úgy nagyon nem szabad a gyerekeknek hozzányúlni. Igen.
Valaki tudja, hogy mi fog történni, hogyha a brómos vizet beleöntöm ebbe a paradicsomlébe. Mi lesz a likopin molekulájával? Nem? Nem tanult szerves kémiát. Rendben. Majd a szervezet. Tehát a likopin molekulájában ugye ezek a kettős kötések, ezek telítődnek brómmal. Kétszeres kovalens kötésről hallott már mindenki, igaz? Két vonalat. Szén között. És ahogy telítődnek ezek, úgy változik a molekulának a színe. Tehát látni lehet itt már az előre elkészített kémcsőben, hogy itt a legtetején teljesen elszíntelenedett, de azt lényegében a víz okozza. Utána kicsit zöldes, sárgás és pirosas, mert ahhoz már nem ért a brómos víz. Úgyhogy most önteni fogok bele egy kis brómos vizet, és látni fogjuk, ahogy telítődni fognak a kettős kötések. Nagyon szépen. Ne neked is meg a kezed. Picit nem, jó? De megfognád a kémcsövet, és akkor lehet, hogy egyszerű lenne az életed, nem? Lehet. Jó? Lassan. Jó lesz. Nem tudom, hogy felkavarja. De már látjátok a tetején, már látni lehet a zöldes szín. Tehát ugye attól függően, hogy milyen mértékben telíti ezt a likopin nevezetű molekulát, úgy fog változni ennek a színe. Ezt itt hagyom nektek, hogy nézzétek, gyönyörködjetek benne, és elvileg a legvégén ugyanazt a annyira már nem érdekes kémcsövet fogjátok kapni. Tehát ott már sárga, már most kék. Ez a likopin, ez a paradicsomnak a piros színét adó vegyület, azt felejtjátok. Nem hallottatok róla, csak én nem hallottam, hogy jöttem mentem. Rendben, már most szépen látszanak azok a színek, amik adódnak. Jó? Következő, elég a szalicélsavval, légy szíves. Mondja, hogy kell csinálni. Maradnék én is a színeknek a vonalán. A legjobb vonal. És megnézzük, hogy hogyan lehet átlátszóból és sárgából egy más színt alkotni. Ebben a nagy fekete tégelyben szalicilsav van. Ez egy fehér színű kristályos anyag. Ezt a fűszfának a kérgéből vonják ki, és a kalmopirinnek és az aszpirinnek a hatóanyaga. Nem pontosan, hanem az acetil szalicilsav. Igen. Ezt fel fogom oldani denaturált szeszben. Ennek a denaturált szesznek annyi szerepe van a reakcióban, hogy teljesen feloldja a szalicilsavot, ugyanis vízben ez csak korlátozott mértékben oldódik. És ezt most szépen fel fogja teljesen oldani. Ezt felengedem vízzel. Most sokat szeretnék hozzáadni, hogy látványos legyen. Van egy teljesen színtelen oldatunk. Ebben a kis üvegben vas 3 klorid van. Ez a vasnak az egyik sója, sárga színű, tehát a barna üvegen keresztül nem látszik, de ez halvány sárga színű. Megnézzük, mi fog történni, ha én ezt ehhez hozzácsöpögtetem. Kaptunk egy ilyen ibolya színű oldatot, ez a kémiában elég gyakori, ez a fajta szín. Azért van ez, mert a vas a szalicilsavval reagál, és egy komplex vegyület képződik, egy vas-szalicilsav bonyolult összetételű dolog. Ugye nevéből adódóan ez savas. Na most, ez mi lenne, hogyha megfordítanánk, és nem savas lenne, hanem lúgos? Ez nátriumhidroxid. Nátriumlúg. Ha ezt hozzárakom, akkor fogunk tapasztalni valamit. Elszíntelenedett az oldal, vagyis igazából nem színtelenedett el, hanem kapott egy ilyen elég halvány sárgás szín. Tehát visszakaptuk a vas 3 kloridnak a színét. Ez igazából már most egy lúgos kémhatású oldat, tehát ezzel már továbbiakban semmit nem tudunk csinálni. Ezt a kísérletet a fenolos hidroxil csoportot tartalmazó vegyületek kimutatására tudjuk használni.
és igazából más haszna nagyon nincsen, de szép. Következik Ádám, aki most már egy kicsit fokozzuk az izgalmakat. Most már eddig színeket láttunk, meg ilyen lassú reakciókat, mondtuk, hogy a lassúakat kitesszük ide, és majd a végére történik valami. Most már egy kicsit izgalmasabb dolgok következnek, amikor tényleg történik. Itt rögtön, gyorsan, hirtelen. Nagyon gyorsan elég hozzá, hogy bizettába vizet. Ebben a üvegben jól van, ebben a nagy dobozban pedig alumínium. És tudja valaki, mi ez a katalizátor hatás? Hallottak-e már ilyen dologról? Na, cukor jár érte, megint. Nem? Na, Amikor na. semleges lesz az anyag, Szajét is nem mondjon semmit inkább. Ebben a mozsárba teszünk jódot, és teszünk egy kis alumíniumot, amik egymással, így most egymás mellett egyáltalán nem reagálnak. Még össze is keverem, biztos, ami biztos. Mindig nem történt semmi. Most viszont megcsepentjük egy kis vízzel. És azt fogjuk tapasztalni, hogy lila füstöt szép és piros rózsaszín lágokat látunk. Egészségváros. És egy kis jó illatot. És akkor mi mindig nem magyaráztuk meg, hogy milyen szerepe volt a víznek ebben. Nyitva vannak az ablakok? Még ott is nyissatok már ablakot, jó? Ebben a reakcióban a víz nem vett részt, viszont katalizátor szerepet töltött be. A katalizátorok olyan anyagok, amik a reakcióban nem szerepelnek, viszont a reakció végbemenéséhez szükséges úgynevezett aktiválási energiát csökkentik, ezáltal gyorsabbá és általában hevesebbé válik a reakció. Most pontosan ezt láttuk, az egymással egyébként nem, vagy nagyon lassan reagáló jód és alumínium víz hatására elég látványos módon elegyedett egymással. Lépett reakcióban, mert nem csak elegyedett, hanem kémiai. Igen, megoldottuk az alumíniumot. Még annyi hőfejlő. Jó. Meg lehet mutatni a közelben, nagyon meleg várja. Hát az kicsit meleg, mert az alumínium 800 fokon olvad. A keletkezett vegyület az alumínium jodid. ALI3. Vagy És itt marad, hát ez szerintem az, ami megolvadt itt alul, az a fölöslegben lévő alumínium, tehát ez nem ez a vegyület. Meleg? Nem? Az én kezemben meleg. Rendben. Tomi, te következel. Közben mondhatod, hogy mit fogsz csinálni. Ebben a kísérletben megismerkedünk a káliummal. A káliumról tudni lehet, hogy a periódusos rendszer első főcsoportjában található. A 8-osok már belekóstoltak a szervetlen kémiába. Ki tudna esetleg mesélni a káliumról? Valaki? Nem, senki nem akar cukrot. Jó, akkor elmondom, hogy a káliumot petróleum alatt kell tárolni, hiszen vízzel, illetve a levegő oxigénjével is hevesen reagál. Tehát látható, hogy a petróleum alatt is egy úgynevezett oxidréteg keletkezik a nátriumon. Most ezt a nátriumot, a kálium, bocsánat. A kálium darabkát egy csónakra fogjuk helyezni, és beletesszük a vízbe. És majd egy bizonyos reakciót fogunk látni, ami nagyon heves lesz. És a csónak Elsüllyedt. és közben milyen színű lett a víz? Lila. Mitől Tamás. lett? Azt is beletetted. Csónak Ez most csónak nélkül is még egyet. Bocsánat. Na?
igen, ez kicsit robbanós kísérlet. Azt már utána lekapcsolom. Jó, na nézzük csak meg, akkor mitől lett rózsaszín ez a víz? Tudja valaki? Á, nem jót tettem bele. Hát ezt öntöttem bele. Ezt úgy hívják, hogy fenolftalány. Nem ismerős? Senki nem? Na mondja. Aha, így van. Hogy hívjuk ezt? Indikátor. Így van. És most, akkor, amikor a kálium a vízzel reakcióba lépett, ugye neki kettőt is adhatnak. Amikor a kálium a vízzel reakcióba lépett, akkor egy káliumhidroxid nevű vegyület keletkezett, ami ugye a hidroxid ionok miatt, ezt csak tanulta mindenki, lugos kémhatású. És ezt jelezte azt, hogy megváltozott a színtelen fenolftalánnak a színe, így van, most már ezt elvihetnek, fiúk. Jó, közben mutasd meg, amit eltörtem az előbb, elkészült az ezüst a cukorból. Szerintem úgy körbe. Nézzük. Hát, hogyha nem meleg már, Hát a akkor... kémcső még meleg. Még a kémcső meleg, akkor még egy picit hűtsük, aztán majd meg lehet nézni. Ide teszem a Jó? Gáborin. Haza is lehet vinni, aki szeretné. Tiszta ezüst. Van otthon kettő. Jó? És közben még térjünk már vissza Tominak a kísérletére, mert nézzétek csak meg, hogy abból a kis fehér pasztillából mi lett? Ugye nagy fekete kígyó lett mind a kettőből, ugye? Mondtuk az előbb, ugye a karamell, meg az égetett cukor, ugye attól lett fekete, hogy égetett cukorként, ugye elszenesedett ez a cukor, és attól nőtt meg így, hogy már az előbb megbeszéltük, hogy melyik az a gáz, mindig azt kérdezem, hogy melyik fejlődött? Szén-dioxid fejlődött, így van, ez fújta fel. Ha erre jöttök visszafelé, vagy kifelé, ha mentek, akkor le lehet törni belőle nyugodtan egy darabot, mert ez egy ilyen teljesen, mint a hamu, olyan teljesen könnyű, és ilyen módon, hát ne kóstoljál meg semmit, jó? Így van, azt tanulja mindenki, ugye a 7-ben már kémiából, hogy nem szabad megkóstolni semmit. Így van, tehát ezt látom. Jöhet a következő, megint jön a színek mestere, Szilágyi Gábor. Van két lombikom, ugyanolyan színnel, hát ugyanolyan színnel, igen. Van-e valakinek van-e ötlete, hogy pusztán fizikai interakcióval hogyan lehetne meghatározni, hogy melyikben van tea, és melyikben van valami bónusz, valami különleges. Na? Nem a ránézésre, hanem valamilyen kinyitjuk. Jó, nyissuk ki. Történik-e valami? Tehát levegő oxigénje hatására történik-e, vagy több levegő hatására történik-e valami? Valami más? Valakinek esetleg nyugodtan? Rázzuk fel, pontosan, ott a helyes megoldás. Megrázzuk ezt. Látunk valamit? Látja, nem látja? Nem látunk. Na nézzük meg, hogy mi az újság ezzel. Elvileg ennek ilyen kékes színű oldatot kellett volna adnia, és látjuk, hogy egyből visszaalakul. Na, szerintem csinálhatunk egy olyan alkot, nem? Hogy aki megmondja, hogy ebben mi van, az megkapja az egész tálcukorkát. Ez jó, ez felajánlat. Vagy még többet is akár. Szóval, mit látunk ebben? Van egy metilénkék nevezetű vegyület. Ez a metilénkék, ez egy redoxi indikátor, amelynek itt a hatását egy glukós glukózoldatban, vagy glukós glukózoldat segítségével láthatjuk. Kínai hangzik, mi? Egy kicsit. A lényeg az, hogy a glukóz, a szőlőcukor fegy ki olyan hatású. Az a lényege az egésznek, hogy a glükóz az redukáló hatású. És nézd csak meg most a levegő jelenlétét. Lehet igen látni. A glükóz az redukáló hatású, ez a metilénkék, pedig ezt a metilénkék molekulát redukálja. És amikor ezt a metilénkék molekulát redukálja, akkor látni lehet, hogy a kék színből átmegy fehérbe. És ugye itt most jelen pillanatban az oldatban az összes metilénkék molekulát redukálta a glükóz. Fölötte ott van az mindegy, mert most ne tessék megzavarni. Jó, és
Metilénkék azért redox indikátor, mert az oxidált és redukált alakja az Különböző színű. igen, különböző színű és oda-vissza alakulhat. Na már most, amikor oxigén van a palacban és megrázzuk, akkor a metilénkék az oxigén hatására visszaalakul. És a glükóz újra elkezdi oxidálni ezután. És redukálni, bocsánat. A tökéletes színkavalkádot, köszönöm. Így van, köszönjük, jó, ügyes voltál. Na, tehát akkor cukor van benne, az a lényeg. Ebben is van cukor valamennyi, de annyi nem volt benne, és ebben nem szőlőcukor volt. Körbe lehet adni, nem? Vagy Nem. körbe nagyon El ne törjön véletlenül valakinek a kezébe. Jó? Következő. Ádám. Eddig még nem sikerült megölni magam, most megpróbáljuk. Na, ebben a csiszolatos üvegben vasreszerép van. Hát nem, por. Por. Ebben a tálba, amit petricséknél nevezünk, oda pedig denaturált, ezt fogok önteni. És ezt megőrjük. Most a kanalamba veszek egy kis pasport, és magasról vele szúrom a lángba. Ki tudja, mi fog történni? Nézzük meg! Ugye látjuk azt, hogy ilyen nagyon fényes lángoló reakcióval jár. Tudja valaki, hogy miért történik ez? Milyen folyamat zajlik a lángban? Tehát a vas... Legyünk fel egy rendes spóroljában. Azért. Sőt, ha magasabbról, de még egyet mutassál, és akkor utána, amíg tartott az edényben, addig ezt úgy is lehet látni. Jó. Tehát a vas és az oxigén nagyon magas hőmérsékleten reagálnak egymással, a vasoxid képződik, és a reakció olyan mértékben heves, hogy ugye hő és, hát én éreztem a hőt, mert az első sorokban ti is éreztétek, és fényjelenséggel is jár. És ugye a csillagszóró. És a kínaiak is már ugye a régi tűzijátékokban ilyen vasport tettek, és hát ma már nem azok vannak benne, de még mindig lehet találni vasoxidot, vagy meg vasport a tűzijátékokban. Most megvárjuk, amíg szépen a benne lévő denaturális szerét. Légy szíves, töröld a magadnak, jó? És akkor még egy szint, ha Gábornak engedjünk még egy színes reakciót, jó? Addig, amíg letöröljük egy kis papírra a vasport. Szerintem ezekre a kincsek, hogy az egyikére lesz szükségem. Igen. Ott van. Közben én az edőstívet körbeadom szerintem a kívül. Szóval, van itt nekünk egy olyan vegyületünk, hogy hidrogénperoxid. Biztosan hallottatok a gyakorlati alkalmazásáról. Valaki tudja, hogy hol alkalmazzák a hidrogénperoxidot? Na, valamit hallottam. Mégsem. Na? Csak Mindenkinek barna a haja, itt senkinek nincs kiszőkítve a barna haja? Nem, még nagyon jó gyerekek vagytok, igaz? Még nem festitek a hajatokat. Na, a szalézisnak már van, akinek ki van szőkítve a haja? Jó, és mivel az sötét hajat, az mivel kezeli a fodrász, mielőtt ráteszi a világos hajfestéket? hidrogénperoxiddal. Hidrogénperoxiddal így van, mert különben a sötét haj nem fogja le. Szóval tudjuk azt, hogy a hidrogénperoxid az egy erős oxidálószer, azonban tud ez viselkedni redukálószerként is, hogyha van nála egy erősebb oxidálószer, ez pedig a káliumpermanganát. Annyit tudni kell még erről a kísérletről, hogy egy kicsi kénsavat önteni kell bele, mert
amikor összeöntjük a káliumpermanganátot és a hidrogénperoxidot, akkor keletkezik egy vízben oldhatatlan mangándioxid nevezetű vegyület, amit ennek a kénsavnak a segítségével lehet eloszlatni. Akkor nézzük, öntsünk egy kicsit ebből a káliumpermanganátból. Hoppá, igen, a kezemre. Volt igen, csak mondom a szebb előadás érdekében csináljuk meg itt. Látni lehet, hogy ez egy lila színű vegyület. Szerintem, hogyha ügyesek voltatok és figyeltetek kémia órán, akkor már találkoztatok ezzel. És hát akkor nézzük meg, hogy mi fog történni. Nem tudom, hogy lehetett-e látni esetleg így. Na, ez egy kicsit sok lett, igen. Nem. Lehet látni, hogy elszinten mondjuk. Na ez már biztosan sok lett. Nem. Ezt játszhatjuk az idők végezetéig. Hát addig nem tovább csapni majd. Szerintem ennyi elég volt, mert már tovább több hidrogénperoxid már nem marad benne. És egyébként látni lehet közben, ahogy a brúmos víz reagál a lépokonnal. Rendben, és akkor, hogy a tüzeskedést folytassuk, Szabolcs következik, akinek mindenféle tüzes kísérletei vannak. Ragaszkodik a köpenyhez, úgyhogy várjatok még. A hatások kedvéért, mert biztos, hogy a köpenytől fog sikerülni a kísérlet, úgyhogy... Átszellemülök. De közben itt hagynak minket. Nem vagyok itt. Legalább most már steril az asztal. Ja. Most ilyenre történt ez meg, hát okosan nem lettem. De hát az a helyzet, hogy itt az iskolában inkább a nehézségekre vagyok ismert. Szeretek tüzeskedni, nagyon piromániás vagyok. És most is ezt fogom majd bemutatni nektek. Egy-két kísérletre. Elsőnek kezdjük azzal, hogy ebből a kis edénybe denaturált szeszt fogok tölteni. Ennek semmi komolyabb dolga nem lesz, csak annyi, hogy elégjen. Még egy keresek. Jó. Ennek a jó kis honvéd szerkezetnek is fontos feladata lesz. Majd meg fogjátok látni, hogy mit kell ezzel csinálni. Hosszú gyújtóval. Begyújtjuk. Ég? Na, megkérném szépen akkor segédemet, hogy kezdj el forgatni meg. És nézzük, hogy mi történik. Nagyon szép örvénylő lángot látunk. Szeretném ezt a hatást egy kicsit fokozni is. Én is nagyon szeretem a színeket. Bemutatnék egy-két dolgot. Először kezdjük egy nagyon egyszerű anyaggal, amit otthon is megtaláltok. Ez nátriumklorid. Tudja valaki, hogy ezt otthon hogy nevezik magyarul? Só. Nagyon jó. Nézzük meg, hogy mi történik azzal, ha a tűzbe sót teszek. Nem sajnáljuk. Nagyon szép narancssárga lánggal fog égni. Közben valaki meg tudná mondani, hogy mitől lesz ez a forgatás hatására ez a kis láng, nagy láng? Hallottam valamit. Na? És attól ment ilyen magasra? Aha, ha forgatjuk, igen. És akkor közben ugye a meleg levegő merre felé indul? Ugye itt képződik a meleg levegő merre felé áramlik? Fölfelé áramlik, közben még egy fizikai jelenség is van, hogy ez ugye forog ez a kosár itt, ezzel együtt az egész forog, és a föllépő, forgás miatt fellépő kényszererő, ezt majd tanulod, tehát ott föllép egy olyan erő, ami miatt így megtekeredik, ugye ott azt látod, hogy ilyen spirál alakú lesz, és mire fölfelé áramlik a meleg levegő, ezért azt is látod, hogy ez igazán úgy megnyúlik ez a láng. Jó, A következő anyag szín. báriumklorid lesz. Van-e valakinek tippje, hogy ez milyen színű lángot fog csinálni? Na, Jó, nézzük meg. Nagyon szép. Ez egy ilyen Kicsit fakózöld. fakózöld. Zöldes színű. színű, még
Van még kanala? Van, persze. Csipesz majd ide adok? Csipesz. Ja, mert ez Majd, csak kiszedni. Ez kérlek szépen ólom lesz, hát ehhez kézzel nem szívesen nyúlnék hozzá, ezért is használok csipeszt. Mindegy, jó lesz a csúcs. Először, hát nem tudom, hogy lehetne majd látni, meg szeretném mutatni, hogy ez ilyen szép narancsárgás anyag. Nézzük, hogy milyen lándot csinál színe ellenére. Nem tudom, az alján látjátok-e? az alján már látszik. Az alján lehet látni, nagyon szép kék színe lesz. Tehát ilyen liláskék. Liláskék, igen. Ott az alján lehetett látni. A következő az nekem a személyes kedvencem lesz. Már láttuk a világos kertben is ezt az anyagot. Ez rézszulfát. Csak jobban szeretem porba használni, mert sokkal jobban el tud égni. Nekem igazából ez a kedvencem, figyeljétek milyen színű lesz. Ugye milyen jó? Ez pedig zöld színű. Én is ezt szeretem. Na még egy kicsit. Wow. Szeretlek, Szabi. Életemben játszol. Na, Oké. ebből a kísérletből ennyi lenne. Stroncium. Jaj, tényleg, hát a stronciumot. Próbáljuk ki akkor még a stronciumot. Kizárjuk alapon milyen szín lehet. Milyen Hát színű milyen volt szín még? Nagyon szép szín, magyarok is szeretik a Csinál. Nem tudom felhívni. nagyon szép. Hát csak most már maradt még egy kis zöld. Ez most magyar zászló szín. Minden már magyar zászló szín lesz lassan. Hát, nem Valaki igazán. felfedezi azt a színt, ami szerintem megjelent? Jaj, Az alján a piros, igen, alul a zöld felé, így van. na, tényleg ennyi szerintem. Hagyjuk, hogy elégjen. Igen? Akkor pedig... Hát majd elég, mert most nem jó. A következő kísérlethez, hát hozzá kell kicsit feszkőznöm. És hát szeretném mondani, hogy ez 18 éven aluliak szülői felügyelet mellett, vagy nagykorú engedélyével se csinálják meg, mert nem egy vicces dolog lesz. Amit mondtam, én nagyon merész ember vagyok, egyedül én mertem bevállalni. Először mosogatószert fogok szépen szétdörzsölni a kezem. Valaki tudja, hogy miért teszem ezt? Nem mosogatni fogok. Ezt akar mosni. Arra. Egy hete nem fürödtem. Előfordul. Nem szabad sajnálni, mert ennek nagyon fontos dolga lesz. Tudja valaki, hogy miért? Pontosan, ne éljen meg a kezem. Meg szeretném kérni tanárnőt, hogy ebbe az elejébe töltsön nekem gázt. Csináljunk egy jó kis buborékot. Itt van, hozzá. Nem sajnálom magam túl. Szabi, Jövök. ezt kipróbáltad? Igen. Ezt a fajtát? Helyen? Igen. A másik Úgy, másik végébe. Másik végébe. Úgy, azt meg bele az oldalba. És titeket megkérnélek, hogy kicsit üljetek már hátrébb, mert ez tényleg nem lesz vicces dolog. A végén. Te is már végig. Semmi baj, nem lesz. Tényleg menjetek arrébb. Hidd el. Amúgy ott van mellette a tüzes cikajcsa. Nem érdekes. Nagyon hideg, tehát ha mellé megy a cső, mert ez kegyetlen hideg tud lenni. Figyeljetek. Jó, most mit csináltunk? Ez itt, ugyanaz van. De ott van a tűz, Mosószeres ott víz. ég, én azt odébb vinném. Azt mondom, hogy Nagyon sürgősen. a másik is. A másik az azért kell, majd kell, mert azzal fogom meg. Hát én fogok meggyulladni. Elég. Harári. Addig el. Mennyi kell neked, Szabi? Hát csinálj magadot rendesen. Nem aprózzuk el. Elég lesz szerintem már most. Elég lesz? Elég lesz akkor. A lényeg az, hogy ezt a habot szépen a kezembe veszem, és megkérem tanárnőt, hogy gyújtsa be. Erik, ne vidd messzire, mert ez kevés. Figyelj!
szeretném szakszerűen. Na? Na még egy kört. Látod ebben? Fújjál még, Fújjál még. Nem akarok. Ugye milyen gáz ez? Azt Erik nem mondtad, hogy mi ez? El lehet olvasni. Töltőgáz. Tehát ami a... Gázgyújtókban például Lehet, hogy már nem lesz akkor a mert nem tudom, mennyi van. jaj, de jó lesz. Várjál, mert én nem gyújtottam ezt meg. Figyelj. Wow. Úgyhogy Szabolcs a legbátrabb ember, meg lehet tapsolni. Hát a Megyész Virágos Kertje az nem akart ennyi idő alatt elindulni, Tomina. Úgyhogy amit a múltkor már itt elkészítettünk, azt kellene megnézni. Ugyanezek a szerepeltek, csak sokkal szakszerűbben, és akkor itt meg lehet nézni ezeket